van hajnal palotája, és a tündér tömkelek. Tündes csongor, úgy mutatják messzelátó szemeim, erre jőnek az pihenni, ez mint árnyékot követni. S a manók is, nehéz szerencse, üldözésem tárgyai erre jőnek. E határon most én kővé változom, rúd varacskos régi kővé, hogy mit önként elbeszélnek, spurt agyokban végezének, majd ha mind kihallgatom, meg lehessen rontanom. Beted úzzon, ebb bizalszik, mind a három, mint az ürge. Jól teszik, hadd nőjenek. Szinte megmeredtem. Úgy te bezzeg, balgabátyó, mi csináljunk a manókkal? Úgy van, úgy lesz, azt teszem. Megfordítom a szekerkét, s e varacskos vénkövet felnyalábolom fölébe. Aztán hadd ballagjanak, mind a vízik szárazon. De te szürke, de te ráró! Itt vigyázok, mint az örvény, s jaj neked, te csalfaszolga, meg lesz ágyad vetve nála, meg csalámból és tövisből, s szúnyogokból szenfödőd. Mintha szóltak volna, senki. Így la, most szabad vagyok. Hely, de mit szemlélek ott? Ember az, vagy morzsalék? Oly alatt mász a gödörben. Csongor úrfi, ő az, ő az! Ó, bemessze van szegény! Hol jár itt az Isten adta? Átkozom, rossz bocskora, milyen hirtelen meghozta? Soha, soha, Csongor úrfi, erre, erre! Itt vagy, balga. Itt bizén, pedig kocsin. Hál az égnek, hogy kimásztam. Ugye a bocskor vetett le? Nem tudom. Mint gondolat, mint sugár, mely egyik égből, egy világi messze végből más világba szökve hat, jöttem vagy csak álmodám, és alattam és fölöttem, oldalattam és köröttem a világot láthatám. Egy nagy arc volt végtelen, rajta millió szemek, mind oly ékes, oly remek, hogy beszédem képtelen, médongás, szúnyogzene elbeszélni, amit láttam. Ahogyan fort fens alattam a világok mindene. S így magasról porba hullni, mi keserves hullomás. Úgy van, s azt nem érzi más, mint ki már fennkezde járni. De beszéld el, balga, mint van így hamar, hogy itt teremtél? Aki ösmer, nem csodálná. Míg te égen csillagon össze-vissza nyargalóztál, addig én kordélyomon jöttem itt a vertuton. Mennyi csárda, mennyi csapszék volt előttem és utánam, az egész út csárda volt, s rajta 100 000 pohár csillogott, mint napsugár. S mennyi zaj, mi kurja volt, azt én el nem mondhatom. A mennydörgő mennykű dobszó, s a legmérgesebb mozsárszó, ahhoz képest cimbalom. Jó szerencse, hogy talállak. Ott a házba költözünk most, s hírt, tudósítást veszünk. Vagy még inkább jó leszünk, és annál inkább iszunk. Telhetetlen, annyi csárda volt előtted, s szomjúhoznál. Telhetetlen, és mivel? A temérdek semmivel. Mint fizettél, úgy ihattam. Szégyenedre csak vizet. Majd a jobb idő fizet. Balga, hallod, itt megálljunk. Elhiszem, mert két leány jő, két parányi mézedény. Ó, az első mi sugár, mi dicsőség mozdulatja. Kár, a fátyol elborítja. Lába két ezüst madár. Hímtelen nép, árva pár. Mely enyelgve jár a földön. Legkivált a búzahöldön. Oly múlón, oly könnyűden, mintha csókot kérne kölcsön a füvektől, a virágtól, s félni kell, hogy meg nem adja, hogy legottan elrepül, s a virágot sírni hagyja. Ej, a tüske majd megfogja, mondhatom, gyöngy két személy. Ó, ne mondd kettőnek, egy, s ami ott utána megy, az csak árnya termetének. Az nekem már cifraének. Hát az árnyék vastagabb-e, törzsökebb-e, izmosabb-e, s a valóság ösztövér. Ó, uram, még oly árnyékot össze-vissza s átölelni,
Nem legbőtibb gondolat? Szószatyor, ne tátogass itt, nyeld el félkapált eszednek lúdtömő termékeit. Menj, míg a nap rajzolatja a szűk útat el nem hagyja, térdepelve állj elébe, kérjed, kényszeríts nevemben, nincs-e tiltvas kedve ellen mondhatatlan kelleminek elborulnom zsámolyánál, s mint utasnak idegennek kérdést tenni szűz magánál. Menj, ne késél, menj sietve! Azt mondottad, asszonyom, hogy itt a hajnal honnya van. Úgy van, Ilma. Ott a ház, mely rőtt ajtékból fuvalva, s csillaggal van koszorúzva, és egy tündérkert megette a szép hajnal birodalma. Úgy, de az csak tréfa volt, hogy tilalmas birtokában lánnyal szólni férfinak, még tilalmas nyájaskodni, s csókért csókkal adakozni. Csak valóság, amit mondasz. Hogy legelsőbb kedveséhez a szerelmes lányka szólt, elpirultak arcai, s szebbek lőnek hajnalénál. És azóta e hazában, amely lány szól kedveséhez, eljátszott a kedvesét, eljátszott a szíve üdvét, mely mint forrás a hegyekből ömlik, ömlik, s vissza nem tér. Csak mikor fent tündököl a világos dél, s hajnal messze múlat egy más ország szélinél, akkor kertje belsejében dob a szerelem, s egy rövidke édes órát enged töltenem. Ah, de innen, innen is elhajt végzetem, s akivel felboldogulnék, nincsen itt velem. Csongor! Ah, még egy delem van, egy kis óra tartománya, és te messze, messze vagy még, mint a végtelen világvég. Már azt meg kell vallani, így bohó kis rendelést nem találni hét megyében. Férfihoz nem szólni lánynak, szörnyűség az. Ilma, hallod, emlékezned illik, hol vagy. Már azt meg nem állhatom, legalább hagyd megsiratnom. Ó, szegényke szolgálójuk. Ó, öröm, kit látok ott? Ilma, Ilma, Csongor eljött. Ó, keserves állapot, balga is nyomába jött. Ó, örömnek, fájdalomnak kínos, édes érzeménye. Asszonyom, nem volna jó, míg időnkben tart ölelni. Hajd el, Ilma, jel, siessünk. Vár kívül egy ház vagyon, tisztes özvegyasszony lakja. Ott Csongornak hírt hagyunk, délben tündét hol találja. Jel, ne lépj jól pípesen, mintha boltba küldenélek. Jel, szaladjunk. Ha, de nézzed, itt egy ember. Tátogat. S milyen harcsa szája van? Vajon? S Csongor úr viszebbe. A majomhoz is hasonlít. Na bizony, de nem haragszom. Férfi, mint a többiek. Ilma, mondd el, mit tegyek. Én egy tapot sem megyek. Ne tovább, szelíd galambok. Térdem itten a határ. Ott egy ékes ifjú vár. Éhes, ugye? Hadd igyék! Az nevében szól a landok. Ó, az ürge, a vakandok. Hogy beszélhet így bolondot? Ilma, nézzed, nem bocsát. Szűk utunkat mind elállta. Ó, talán nem hallotok. Vagy magyar szót szép virági még ti nem tanultatok? És az a kis gyenge száj, gyenge, mint a csibe máj. Oly hiába volna szép, és hiába oly pirosló, hogy határi semmiképp nem terem meg a magyar szó. Azt kívánom tudni, menkő, egyik sem fülereám. Ilma, tessék, ments meg innen. A majomtól? Ha nem, Ilma, a legnyájasabb legény. Férfi. A természet oszlopa. Mit parancsolsz, asszonyom? Tedd, hogy félre menjen innen, mert különben itt veszünk. Megcsípem, hogy vére csordul, és tudom, hogy visszafordul. Jaj, mi szörnyű tízköröm, a boszorkány körmökiek. Asszonyom, nézd, elterült, s így gyanánt lesz lábaidnak. Annak is rossz bár, de menj át, addig én őrt állok itt. Aj, mi volt ez, bolhaugrás vagy szúnyogtánc hátamon? Jaj nekem, jaj tomporom, ó, ez átkozott szekér volt.
Már nem állhatom tovább. Elborulok ott előtte, s válaszát magam veszem. Ilma, lásd, hová vezettél. Most középen itt rekedtünk. Ott a szolga. Itt az úr. Szörnyűség. Most mondja bárki, hogy leánynak lenni könnyű. Útját úgy eltérdelik, hogy nem képes elszaladni, mint lehullott férges alma láb előtt hever körüle a sok csalfa férfi szív, s aztán lépjen, s ne botoljon. Ó, én inkább hódolok. Nap, ki elborulsz előttem, éjbe foglal délvilág, szólj, miként nevezzelek? Hogyha fénynek mondalak, még csekély ne légyen a név. Nem felelsz. Ah, ajkait közt mind szeretnék lenni szó, titkos, édes, félkimondott. Szólj csak ennyit is, ne kínozz. Nincs szebb, mint a némaság, mely szép ajkakon mulat. Tó az, mely bár pusztaság, mégis mennyet mutogat. Ó, de már ha tiltva van látnom rózsaréveit szózatodnak, hallanom hagyd szívbetöltő hangjait. Intesz, félretérjek innen, s meg ne tudjam, hol vagyok. Ah, ha még te is kegyetlen, mélyek úgy a szért, s fagyok. Elveszek, de nem búsítlak. Szívemet hagyom hidul, lásd, hogyan mégy rajta át, mert alatt a tenger a bú, s a sóhajtás fergeteg. Semmi szép szó, semmi kéret meg nem tartja. Elmegy, itt hagy. Szólj, te tőke, szólj, te szikla, szólj, te békasó, mivel bánthat át, hogy nem felel? Én? S ki volna más, te szírt, irgalmatlan Roszkova, kedvem volna addig ütni? Roszkován nehéz kiütni. Összezúzlak, sárgöröngy. Azt ne tedd az Istenért. Így gyalog híd, mint magam, félvilágon sem terem több, melyen istenasszonyok járdogálnak, lépdegélnek. Úgy beszélik, egy volt ilyen, melyet Jákob álma látott, s balga alkalmas hitellel még ezőstől származik. Ó, az a láb! Mit beszélsz? Áltan lej te hátamon. Ó, mi láb az! Gyenge volt-e? Ah, mi gyenge! Szólj, kicsiny volt! Ah, mi kisded! Könnyű volt-e? Mint a szellő. És nyomása? Édes, ízes és csiklandós. Minden porcikám megindult. Szívem, májam, agyvelőm, még a... Nem hallgatsz-e? Még a hátam is nyögött belé. Úgy megnyomta, meg ne üss hát. Az nem ő, csak árnya volt, aki úgy rám dobolt. S dobbanása oldalim közt most is nyögve bujdosik. Ah, ha tünde volt. De hírét itt kimondja most nekem. Elnémult a szerelem. S a kívül nincs semmi hívem, mely vezetne útamon. Nem tudom, hová legyek. Nagy baj. Ilyesetben a hős torkon metszi a keservet, elsóhajt egy ilyen attát, szépen meghalálozik. A szokás ez. A szokás az, hogy te most letérdepelj, durva szolga, mert miattad hágy el mindenütt szerencsém. A kegyelmez! Nem! Letörlek annyi veszteségem. A kegyelmes úr, csak egy szót! Vedd le lábadat nyakamról! Itt találtam egy nyomot. Mit találtál? Hátamon van, s itt a földön, a homokban. Mi jelek? Mi gyenge lábnyom? Egy van ilyen a világon. Ő az. Ő az. Tünde jár itt. Tünde. Ó, öröm, ne ölj meg. Hej, be jó, hogy a homok minden úton megterem. Jer, kövestán úton érjük. Ó, szerencse, ó, örömnap! Szinte meghalék, de semmi. Ó, szalonna, ó, kenyérnap! Ó! Itt megálljunk! Ó, Mikár hozott, fiak! Miért nem róka, hogy megenném? Elszökött az átkozott! Rajtunk egy követ hagyott! Egy varacskos vén követ, mely alatt kígyó tenyészik, s a penészes békanyők. Döntsük el, hogy összezúzzék! Aki ráül, elkárhozzék! Holtig álmatlan legyen, aki rajta megpihen. Hüle!
mely ijesztő, mely utálat. Bár utálat nézni rád, s hozzád nyúlni förtelem, megragadlak undokálat, meghúzottál, most fizess! Ó, fiam, kár vesztegetned szép erődet ujjába. Hát, ha még majd rád ijesztek. Szállj le és ne tétovázz! Egy van, aki rám ijeszthetsz. Egy van, aki bántat engem. Tudj, rémű, az ördög az. Tud még hát és vesz, az ördög, aki bántat, én vagyok. Rossz manó, ki rád ijeszthet, vén mirigy, tud, én vagyok. Utálat! Meg ne indulj, mert ha lábad, mint az örvény, mint az orsó pördül is, vén mirigy, mint gondolat, a bosszúnak gondolatja úton ér, és elemészt. Vagy sem, de szólj, mi kell még? Látod a fehér lakot? Vár kívül egy dombon áll. Ott most én lakom cselédes, tisztes özvegy képiben. Csongor, aki most ezen jár, mert egyéb nincs a vidéken, kisdet hajlakomba száll. Hach, leginkább ő az, akit körmeim keresnek itt. Hagyd el, itt erőszakért büntetés vár. Jól tudom, ami kárt tett az idővel, visszaszerzem. Csak figyelj rám. Mit tegyek, szólj? Légy szolgája. Aki most van, azt rekezd el, s öltözzél, mint ő vagyon. Légy bohó, mint az, s fecsegj, hogyha Csongor lát, ne sejtse, ami változott körötte. Értem, értem, mit tovább? Csongor majd egy kertbe visz a közép délfényekor. Hintsd meg ottan egy parokkal, s ő alunni fog. Ha szinte fél világot érne is, minden perc kit ott elalszik. És azon túl? Bízd rám, károd megtérítetik. Most eredj, én majd követ. Nem hiszek, de úgy cselekszem, hogy jutalmam meglegyen. Psz. Ki szólít? Psz. Ki az, no? Psz. Hiszen megyek, de merre? Kisleány. Ó, bizony, né, kisleány. No, nagy leányám. Hát bizony, nem mindenik olyan ám, mint nénike, oly redőből szőtt öreg zsák. Kisbabám, ne légy bosszú. Oly töpöltő, akinek már fogfájása sincs. Ó, kedves kis madárkám, csillapodjál. Néne, ugye szép dolog szántóföldet vinni arcán, melyben akszeplő virágzik, s mint egy tisztes régi szűz a szömört szakált ereszt. Jaj, befurcsa kép maga. Fut ki már lúd mérgedet, dévajálnok csapdiszerte. Én tudom, hogy nem vagy oly rossz, mint szavadból mondanálak. Lásd, a kor tisztelni illik, s én behintve bár redők, kell, még javadra élhetek tán, mert leányom, a redők majd ez arcon is tanyáznak. Mélyéké! El ne rémülj! Hát hová mégy szép leányom? Hát hová, s hová ne mennék? Ó, te gyöngy, te pávatol! S hát hová mégy gyermekem? Erre is, meg arra is. Tudja Isten, vagy mi merre? Vald meg, édes! Nem, de otthon kór apád van, és szenvedő. Nincs egyéb, mint csak te, aki gyámolítsa és kötözze, s most füvekkel gazdagon visszatérsz, hogy azt tegyed. Ugyebár? Tudom, mi űz. Na, lásd, leányom. Az nagyon szép, mert atyád volt, aki téged benszorultat a rettentő tűzhalálból, másod élet. Megáldott, és már te épp vagy, ő pedig, mint szén az izzadó kohóban vész, fogy, stán hamvába dől. Ujjaj,
És az árvák, ó, az a két gyenge gyermek, aki porban mász előtte, s mint oroszlán ríj az éjség ajkai közt, hogy miatta a sivány port rágdogálják, s a szegénye férgek atya nem segített, nem mozoghat, könyhelyett, kínlángokat sír, és az égre így kiált föl, Isten! Isten! Élsz-e még? Jaj, nekem. Jaj, elhagyottnak. Kelj föl, kis bohó te. Kelj föl, hisz csak tréfa volt beszédem. Jaj, nekem, jaj. Mit tehettem? Egy setédlő kis teremben a pokolmécs pillogása, bűnös ajkak suttogása, elboríták lelkemet. Elpirultam, és nem látszott. Visszavágytam, nem bocsáttak, vagy bocsáttak, s nem jöhettem. Nem kívántam jönni már. Hévkar ége vállamon, s a merész, az áruló csók elcsattant tűz ajkamon. S ó, azóta szörnyű élet. Ó, én elveszett leány, én. Hagyj leányom a keservet. Egy szép urfi vár reád. Jaj, nekem szegény apám. Átkozott az óra is. Kej, ne sírj, te kis bohó. Nézd e szép aranyat. Azt is átkozom. Te dévaj! Lásd, neked van számva. Kell-e? S ó, az a szép, gazdag ifjú. Én testvérimhez megyek. Mint aztán nem mehetnél. Ó, mi szép az ifjú vérnek úgy lobogni, úgy szökelni, félig alkonyult teremben, bíbor ágyon a fehér lány, mint elöntött téhab alszik, vagy csak úgy tesz, mintha alunnék, s mint a megrezzent harang hangzik és ver a tüzes szív, akkor a szép ifjú jön, titkon, csendben, egyedül. Jér velem, ne búslakodjál, jér, te csinos kis boszorkány. Ójaj, elmegyek haza. Hogy ne mennél, most velem jöjj, mennyi szál hajott terem, mind aranyjá változik, olyan gazdaggá tehetlek. Istenem, hát merre menjünk? Én talán elmegyek haza. Kis bohó, nem, most velem jössz. Csongor, ezt neked szereztem. Ennél lej útált szerelmet, azt óhajtom, s végrehajtom, s többé nem keres baszót.